Sziasztok! Üdvözöllek titeket itt ebben a videóban. Adrián Light vagyok, és szeretném nektek bemutatni Anitát. Anita most velem együtt dolgozik a fénytest aktivációs online munkában. Ez egy 6 hónapos online tér, ahol megosztom az összes információt, amit az elmúlt 9 évben csatornáztam, ami tulajdonképpen lefedi azt, hogy hogyan létezik az egész teremtés, a létezés, az egész többdimenziós síkon, és azok az lelkek, akik csatlakoznak ebbe a munkába. Amfrinit segít nekik kiegyenlíteni a többdimenziós terüket a kristálytiszta tudatosságra, és újra hangolni úgymond az egész összes létezést, az összes síkon. És hónapról hónapra haladunk itt ebben a belső munkában. Mindig más modul van megnyitva minden hónapban, és így kezdünk el kinyitni ezt az egész létezést, és tulajdonképpen tudatosságot beinjektálni az egész létezésünkbe. És szerettem volna nektek elhozni Anitát, aki most velem dolgozik. Egy kicsit beszélek nektek az én részemről Anitával való a munkában. Egy olyan hölgyet kell elképzelni, aki ugye hát úgy nemrég ismert meg engem, tehát hogy nem volt neki eddig tapasztalata arról, hogy én hogyan dolgozom, meg hogy Amprinit hogyan dolgozik. Még mai napig emlékszem az első e-mail váltásokra és az első kapcsolódásra. Egy olyan hölgyet kell elképzeljetek, aki félénk volt, ugyanakkor nem bízik. Nem az, hogy én bennem nem bízik, mert hogy valami rossz tapasztalata lett volna, hanem úgy alapból, így sok mindenben. És ez alatt az idő alatt, tehát én úgy éreztem, hogy félve mond igent erre a munkára, és hát azt mondom, hogy 6 hónapja dolgozunk együtt, mert volt egy 0. hónap, ami a felkészülés, és hát azt kell mondjam, hogy egy teljesen más hölgy ül itt velem szemben, tudatosságban, amikor átfejlődött, és ahogy dolgozik, azzal, ami csodálatos. Hozzá kell tennem azt, hogy itt a munka 50% én és 50% ti, vagy azt is mondhatnám, hogy 60% ti, tehát nagyon függ attól, hogy mi az, amit beleraktok, és hogy hogyan dolgoztok. És Anitánál ezt maximálisan meglátom, ezt a teljes odaadást a munka iránt, és tényleg egyetlen egy dolog lebeg a szem előtt, hogy dolgozzon magán, és hogy javítani tudjon a saját életén, és a saját helyzetén, és hogy tudja a tudatosságot felébreszteni az élete különböző területein, és én úgy látom, hogy ez teljes mértékben sikerült. Én szerintem olyan magasságokat tudott megélni ezáltal a munka által, amire ő sem számított, de nem szeretnék helyette beszélni, úgyhogy szeretném átadni neked a szót, Anita. Nagyon köszönöm, hogy elfogadtad, és hogy megosztod a tapasztalatodat, ezzel másoknak is segítve, hogy ne hezitáljanak, és hogy valójában döntsenek. Szia, Anita! Szia! Hát, egy pár gondolatban köszönöm, amit elmondtál rólam. Ez való igaz, hogy nagyon félék voltam, úgy az élet minden területén. Úgy éltem szinte az életemet, mint egy kis csiga, aki bezárkózott a házába, és senki ne érjen hozzá, és hogy senki ne szóljon hozzá, megcsinálom a feladatomat, a munkámat a hétköznapokban, a családdal szeretettel kommunikálok, de ezen felül semmi életem szinte jóformán nem volt. És csodálatos és hatalmas nagy megtapasztalásokat éltem át szinte már az első hónapoktól kezdve. Hát nagyon erőteljesen ki kellett lépnem a komfortzónámból. Már azzal kezdődött, hogy amikor az első hónapban el kellett kezdeni a mozgást. Tehát nagyon-nagyon ritkán, híbe-hóba egyszer-kétszer eljártam jogázni, de semmi rendszeresség nem volt a mozgás kultúrámba kialakítva egyáltalán. És amikor
elkezdtem a mozgást, akkor, akkor az első hónap nagyon, nagyon nehéz volt, tehát hát amikor felszabadulnak a testemből a méreganyagok, meg a toxinok, akkor úgy ágynak, szinte szó szerint ágynak dőltem nap, mint nap. De utána, amikor elmúlt ez az időszak, akkor olyan felemelő érzés volt, és már minden nap vágytam arra, hogy menjek mozogni. És óriási tapasztalás volt abból a szempontból, hogy kezdett kialakulni a test tudatom. Tehát amikor összekapcsolódtam a testemmel, és a mai napig is már imádom a testemet, és imádunk kommunikálni egymással, amikor jelez, hogyha van valami blokk, vagy rossz érzés, vagy bármi olyan dolog, akkor egyből jelezés, és tudom már, hogy akkor este meditálunk, és akkor megnézzük, hogy mi az üzenetnek a lényege. Húha, rengeteg mindent tudnék mesélni. Most 2 hónappal ezelőtt említést tettél, vagy üzenetet kaptam tőletek, hogy kapcsolódjak a vízzel, hogy az úszást kezdjem el. Hát ez valami fantasztikus élmény volt. Elkezdtem az úszást, és már 4-szer voltam úszodában. Tehát az első alkalom az egészen agymeresztő volt számomra, amikor a mélyvízbe mondták, hogy bele kell, hogy menjek most. És ahogy kezdtem a víznek a lényével egyé válni, és amilyen csodálatosan kezdett a testem azonosulni a víz lényével, és ahogy nagyon-nagyon finoman kezdte a tudatalattimból előhozni a tudatos szintre azokat a mély fájdalmakat, azokat a sebeket, és szinte ilyen hagymahéjszerűen kibontva, nagyon óvatosan, óvatos jelzésekkel jöttek felszínre ezek a dolgok, úgyhogy nagyon-nagyon élvezem, és nagyon-nagyon tetszik. Nagyon hatalmas lépést tettél meg, és én úgy érzem, hogy ez nagyon jó ez a hasonlat, amit mondtál, hogy olyan, mint hogyha a csigaházadban tartózkodtál volna, mert tényleg így kapom, és azt hozzá kell tennem, hogy ez a munka, amit Amprenit csinál, az egész többdimenziós létezésedet igazítja ki, és én látom ezt, tehát az egész életedben tulajdonképpen megvolt ez a csigaház, és ez a befelé fordulás, és úgymond sosem tudtad magad egyensúlyban érezni, vagy békében érezni a külvilággal, és ez végigkísér, itt most évekről beszélünk, ugye a mostani inkarnációnkban évekről beszélünk, de ezek az információk már ott voltak a másik inkarnációban is, és mindezeket kinyitni, mindezektől megszabadulni, ez egy hatalmas nagy felszabadultó érzés, és tulajdonképpen ezt most így helyetted mondom, mert biztos így érzed, mert ezt kapom tőled, mint üzenet, de számomra is ez így volt, hogy még saját magad számára is meglepő, hogy mi lett belőled, és hogy hogyan viselkedsz, hogyan válaszolsz egyes helyzetekben, és hát például ez is, hogy az úszás, meg most az mindenkinek teljesen természetes otthonról ülve, hogy most valaki így felvesz egy videót, és akkor itt beszélünk a kamerába, de egyébként ez is egy nagyon nehéz dolog, hogy valaki ki tudjon állni, és hogy tudja vállalni az arcát, és az, hogy beszél. Tehát ez is már egy hatalmas nagy lépést kell tenni valakinek, hogy ezt így belülről tudja rendezni. Úgyhogy én azt látom, hogy most kezdesz el ismerkedni magaddal. Igen, ez teljességgel így van. Most kezdem önmagamat megismerni, és tényleg ezáltal a munka által hát kinyílt a világ előttem. Óriási nyílt. Tehát
nyitott vagyok az emberek felé, mosolygok minden nap, és, és érzékelem azt, hogy ezt a nagy változást, ami bennem történt, tehát a munkahelyemen is olyan emberek jönnek be, akikkel találkozom, akik egyben mosolyognak és szeretettel fordulnak felém. Tehát annyira visszatükröződik az, ami belül van bennem a külső környezetemre, hogy ez valami szenzációs. Tehát nagyon érdekes és nagyon fantasztikus érzés. Igen, és én azt látom nálad, és így az egész életedben, hogy ugye azáltal, hogy kinyitjuk a csapot belül energetikailag, én azt látom, hogy sok lehetőség fog érkezni az életedbe, minden szempontból. Tehát tulajdonképpen az egész életünk elkezd javulni, az életminőségünk elkezd javulni minden területen, tehát az életnek a minden területén, ahogy elkezdjük belül az információt átírni, és elkezdjük a vibrációs megzőnket megváltoztatni. Leginkább ugye azt úgy tudnám elképzelni, hogy vagy úgy tudnám leírni, hogy mint egy kulcs, az információs mező az, amit itt megváltoztatunk. És hogyha az információs mező más, akkor teljesen más valóságot tükröz ki, és kint az életed is teljesen megváltozik. Igen, ez teljességen így van. És nagyon hálás vagyok, mert tényleg egy kulcsot kaptam a tanfolyam által a kezembe, hogy az életem olyanná válhasson, amilyen én szeretném is, és hogy megtaláljam önmagam olyannak, amilyen vagyok. Ez egy óriási, fantasztikus dolog, és nagyon-nagyon élvezem, és nagyon hálás vagyok neked, vagy nektek, hogy itt vagytok, ennek a lehetőségnek, és magamnak is, hogy belemertem vágni ebbe a tanfolyamra. Nagyon-nagyon jó. Igen, és a másik fontos, mert ugye sokan attól is szoktak félni, hogy itt most megszereznek egy tudást, vagy egy információt, és esetleg ez elvész. De egyszerűen ez lehetetlen. Tehát ez olyan, hogy egyszer megtanulsz angolul, és hogyha az megtanultál, akkor nem tudja senki se kivenni a fejedből az, hogy te tudod. Tehát itt ez a munka is, amit csinálunk, én szerintem már nem tudnád ugyanazzal a szemüveggel nézni a világot, mint előtte a régi éned, és még hogyha esetleg vannak nehézségek egy-két helyen az életedben, esetleg hogyha jön, akkor már teljesen más honnan oldod meg azokat a dolgokat, és már mindig a kezedben van ez a kulcs. Így van teljességgel. Igen. Most mondanék egy példát, tehát annyira tegnap történt velem, hogy például fájt egy kicsit a vállam, és mondom, akkor gyerünk, akkor meditáljunk, és szépen végigvezettem a meditációban, hogy hol van ennek a fájdalomnak a gyökere, belementem egészen, és fel lett oldva, és akkor mondtam vagy magamnak, hogy jó, oké, akkor gyerünk még mélyebbre, akkor nézzük meg, hogy akkor még hol lehet ennek a pontos gyökere, és még mélyebbre, és annyira fantasztikus volt, hogy amikor feloldódott a forrásig, ez a fájdalom, ahogy visszavezettem, akkor utána elmúlt, és a mai napig sem fáj már a fájdalom. És amit megfigyeltem, hogy ami bennem zajlik, bármiféle feloldandó dolog, akkor a külvilág szinte hajszáltű pontosan mutatja és érzékelteti, hogy mutatja nekem, hogy igen, ezzel van dolog, és ennek kell nekiállni, és csinálni kell. Úgyhogy annyira csodálatosan visszatükröződik minden. Nagyon fantasztikus. Ez annyira jó, hogy mesélted most ezt a válfájdalmat. Ugye az emberek egészen addig, amíg nem kapcsolódnak a belső gyökér létezésükhöz, és nem kapcsolódnak az igazi eszenciájukhoz, tulajdonképpen a felszínen próbálnak tünetet kezelni, ki ezzel a módszerrel, ki azzal a módszerrel,
és egyik módszerrel se jutnak el a valódi létezési síkig, és tulajdonképpen nem oldják meg a problémát. Tehát azért van az, hogy állandóan visszajönnek a tünetek, és vannak olyan helyzetek is, hogy nem olyan formában jön vissza a tünet, hanem az élet másik szakaszában jelenik meg az a kivetülés. Tehát tulajdonképpen semmi más nem csinálnak, csak pakolgatják a dobozokat jobbról-balra, és, és ezzel a munkával, amit itt csinálunk, ezzel valójában végig tudjuk vezetni az egész többdimenziós létezési síkunkon, és valójában azért tudjuk megszüntetni, mert teljesen minden síkon képesek vagyunk a tudatosságot beinjektálni, és úgy ezzel kiegyenlíteni automatikusan az információt itt ezeken a szálakon. És ezáltal kerülnek ezek a dolgok így fokozatosan kiegyenlítődve, és utána nem jönnek vissza. És tulajdonképpen itt ennél figyelhető meg, ennél a munkánál a haladás, hogy rétegről rétegre, részről részre folyamatosan oldjuk meg a saját létezési síkunkat, mint egy ilyen spirál, és egyenlítjük ki az információt. És hát ez a legnagyobb kincs, amit egy ember kérhet, vagy megkaphat, a tudatosság. Ugyanis az élet bármely területét figyeled, hogyha nincsen meg a belső tudatosságod, akkor egy félkezű ember vagy, ugyanis nincs az a hatalom, nincs az anyagi jólét, vagy anyagi javak, amik valójában ezt az érzést meg tudják neked adni. Tehát a földi fizikai síkról képtelenek vagyunk kiegyenlíteni magunkat, kiegészíteni magunkat, és egyébként ezt mutatja az is, amikor ugye meghalunk, és nem viszed magaddal se az autódat, se a házadat, se a munkahelyedet, se még a szeretteidet se. Tehát teljesen csupaszon mész, és ott nagyon szépen látszik, hogy mi az egyedüli, amit látsz, és mi az egyedüli, amit viszel, és ez a tudatosság. Tehát tulajdonképpen becsöppenünk különböző illúziós síkokba, bizonyos idős síkokba, és ameddig nem vagyunk képesek kinyitni a tudatosságot ezekben az idős síkokban, ezekben az egész létezési síkon, mint egy áldozat, beleájulva az illúzióba tapasztaljuk meg ezeket a dolgokat, és nem tudod odáig kinyitni a tudatodat, hogy te legyél a tudatos teremtője az életednek, és az egész, az összes körülménynek. És amit nagyon szeretek még ezáltal a munka által, amit Unfriended-en keresztül csatornázok, az az, hogy ez a munka az élet minden területére kihat, az összes milliméterre, és teljesen átfogja. És ami a másik legfontosabb, hogy az ember egészen addig nem tudja megtalálni a teljes békét, ameddig nem tudja a saját felsőbb lényét, lélekesszenciáját 100%-osan integrálni. És amikor dolgozok emberekkel, amikor elkezdek velük dolgozni, senki nem integrálja akkor még a lélek eszenciáját, és tulajdonképpen ezáltal a munka által kezdik az emberek megismerni és kapcsolódni. És ahogy folyamatosan jelenik meg, és egyre jobban itt van ez a lélek eszencia, annál harmonikusabb tud lenni a létezés, és az életed ezzel együtt. Így van teljességgel. És amit ad még, óriási nagy szabadságot. Megszűnt a kiszolgáltatottság érzés az életemben. Eddig mindig úgy volt, hát már 10x éve keresztül már járom ezt az utat, és mindig az volt, amikor volt az életem bármelyik területén egy elakadás, hogy gyorsan felhívtam valakit, vagy írtam valakinek egy üzenetet, hogy segíts, hogy nézd rá, hogy jól csinálom-e, így kell csinálni, vagy mi történik velem. És ez annyira óriási, tehát szorongást is okozott, és kiszolgáltatottsági érzést adott abszolút. És most
ez teljes mértékben megszűnt, és szépen szabaddá váltam, és ez annyira, de annyira fantasztikus önbizalmat ad, határozottságot ad az életem minden területén, és ez nagyon-nagyon-nagyon jó érzés. Wow, igen, ez tök jó, hogy mondtad, igen, ez a kulcsfontosságú tényleg, ez valóban Abszolút. meg tudtad tapasztalni, ezt a bevezető részen mesélek erről, hogy mi az, amikor valójában integráljuk a fénytest tudatosságot, tulajdonképpen teljesen bentről áramlunk kifelé. De amikor a háromdimenziós tudatosságban vagyunk, akkor kintről próbáljuk feltölteni magunkat, kintről próbálunk tankolni. Ugye, ahogy most te is mondtad, hogyha bármi probléma adódik, akkor valakit fel kell hívni a fizikai síkról, hogy segítsen. Valamilyen egészségügyi probléma van, azt se tudod látni, hogy mi történik a testeddel, hanem valakihez el kell menni, vagy valaki segítsen ebben. És minden területén, tehát az élet minden területén kifelé próbálnak az emberek támaszkodni, és onnan tölteni magukat, onnan megszerezni a boldogságot, a kiegyensúlyozottságot, a bőséget, és a jólétet, és a fizikaiból képtelen vagy megszerezni, ugyanis amikor éppen így hozzányúlnál megszerezni, akkor az úgy eltűnik, mert ez az egész, ugye ezt az egészet mi tudatunk teremti belülről. Tehát igen, ez az egyedüli módja annak, és valójában ez, ahogy leírtad azt, hogy megszűnik az, hogy kiszolgáltatva vagy, tudattalanul itt ezen a síkon, hanem teljesen tudatos teremtője leszel az egész létezésednek, és ez a legnagyobb ajándék szerintem. Ez így van teljességgel. Teljességgel. Ami még érdekes volt így, vagy érdekes a tanfolyam során, a meditáció. Én régebben meditáltam, volt egy időszak, amikor rendszerességgel, de soha nem volt ilyen óriási nagy megtapasztalásom, mint most ebben az időszakban. Tehát valami csodákat élek meg a meditációban. Soha nem gondoltam volna, hogy egy meditáció által olyan belső érzések, élmények, események és feljövő történeteket látok, hallok, érzékelek, hogy nagyon élvezem, nagyon tetszik. Úgyhogy csodálatos ez a rész is. Igen, ezt is köszönöm, hogy említed. Nagyon sok olyan ember csatlakozik a programhoz, aki abszolút nem is tud meditálni, vagy esetleg meditáltak, de nem kapnak olyan élményeket, mint amit ezután. És valójában, amikor elkezded kinyitni az egész többdimenziós teredet, akkor folyamatosan kapcsolatban vagy a forrással, és folyamatosan vezetve vagy. Tehát tulajdonképpen azt kell mondjam, hogy innentől kezdve nem vagy sose egyedül. És folyamatos belső összeköttetés van, és hát igen, tehát a meditációk is teljesen megváltoznak, nagyon mélyek lesznek, és rengeteget adnak. Ugyanis teljesen kinyílik a tisztán látás és tisztán érzékelés. Ezt úgy tudnám leírni, hogyha van egy zavaros vízünk, akkor nem látni az aljára, például a Balatonnál, hogy ugye nem látom, hogy mi van az alján. Hogyha egy kristálytiszta víz van a pohárba, akkor ott bármi van a pohárban, látom, mi van az alján, a pohár alján. Tehát itt is ugyanarról beszélünk, hogy ugye van egy többdimenziós létezésünk, és tulajdonképpen az legnagyobb részében tudatlanság tartózkodik, és az egész víz zavaros. És nem létezik a tisztánlátás és tisztán érzékelés. Egészen addig, amíg nem kezdjük el ezeket a rétegeket és ezt az információt a kristálytiszta tudatossággal kiegyenlíteni. Na és onnantól kezdve, amikor ez megtörténik, onnantól kezdve folyamatos 100%-os kapcsolódásod van,
És hát igen, tehát ez egy teljesen más élet. Igen, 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 abszolút, abszolút. Igen. Hát ez a lényege igazából tényleg az egész munkának, hogy befele, és csak befele figyelni, fordulni, keresni minden apró jelzésnek a lényegét, a megoldását, és mindent csak belülről tudunk megoldani, és ez óriási felismerés volt nekem is így a tanfolyam folyamán, hogy oly egyszerű az élet, hogyha tényleg rájövünk arra, hogy nincs más megoldás, csak hogyha önmagunkba befele fordulunk, és a belülről kapjuk meg mindenre és mindenre a választ, a lehetőséget ahhoz, hogy a külvilág körülöttünk megváltozzon. Akár a családtagok, akár a barátok, rokonok, vagy munkahely, teljesen mindegy, hogy miről beszélek. Ez az egyetlen egy kulcsa, a befele fordulás, és hogyha megoldódnak belül az elakadások, és tisztul a terünk, akkor a külvilág az egyből visszatükrözi gyönyörűen. Hmm. Igen, ez így van. Mit mondanál Anitának 8 hónappal ezelőtt, aki meglátta ezt az információt, hogy van ez a fénytest tudatosság tanfolyam, vagy belső munka? Mit mondanál? Hát nagyon hálás vagyok neked, amit ahogy elkezdted, és hogy vetted a bátorságot arra, hogy belekezdj egy ilyen nagyon mély és nagyon tartalmas munkába, mert megérte, és azt gondolom, hogy nincs még ennek vége. Megyek az elvonulásra is, sőt már nagyon érdekes, hogy elkezdtem a tanfolyamot már júliusban. Volt egy olyan érzésem, hogy remélem, hogy lesz 2026 elején elvonulás, mert én nagyon-nagyon vágyom, és mennem kell. Tehát ott a helyem, és megyek, és csinálom, és úgyhogy nagyon hálás vagyok, hogy elkezdtem. Hálás vagyok önmagamnak, és köszönöm. Köszönöm. Anita, én köszönöm. Most idén olyan helyszínt választottam az elvonulásra, hogy többen tudjanak jönni, mert tavaly eléggé limitálva voltunk. És azok, akik már velem dolgoznak egy ideje az elvonuláson, illetve voltak már régebbi elvonuláson, illetve most itt a fénytest tanfolyamon is, online tanfolyamon is, ők voltak az elsők, akik jelentkeztek az elvonulásra, tehát ugyanúgy nálad is már még nem is volt az elvonulás, de mindig írtál és kérdezgetted, hogy mikor lesz, mert tudjátok, hogy mi az energia, és mi az a munka, amit Amfrenit ad, és nincs kérdés. Tehát én úgy érzem, hogy ez a legfontosabb dolog az összes inkarnációs létezések közül, és hogy csodák szoktak történni. Tehát bármikor, ugye most, hogy megcsináltad ezt a munkát, és hogy az elvonulásokon. Külföldön már több éve dolgozom, és ott is mindig, tehát aki jött egyszer már az elvonulásra, ők mindig jönnek újra, mert állandóan minden elvonuláson csodákat tapasztalnak meg, és hát igen, én meg nagyon hálás vagyok amiatt, hogy mindezt így átadhatom, és teret adhatok ennek, és nagyon nagy örömmel tölt el látni titeket, ezt a kinyílást, amit látok nálatok, és ezt a teljes kapcsolódást, és nagyon jól tudom, hogy én ezt, tehát általam ezt megtapasztaljátok, de ezt viszitek tovább a világba, és annyira jó, hogy ezt látni, ezeket a kinyílásokat, és hogy ezeket a lélek ajándékokat, ugye, amit rajtatok keresztül csatornáztok, vagy hogy amit kisugároztok, hogy ez így még több emberhez eljut.
Úgyhogy köszönöm, Anita, a munkádat, mert tényleg tehát ahhoz, hogy ide eljussál, ahova eljutottál, ehhez nagyon is kellett a te akaraterőd. Én azt érzem, hogy ez nem is Anita akarateréje volt, hanem a lelked. Tehát a lelked annyira tudta, hogy ezt igenis meg kell csinálni, és a lelked 1000%-osan belerakta magát, és voltak olyan pontok, ahol Anitának nehéz volt, Igen. de vitt tovább a lelked, és hát csak gratulálni tudok neked, mert tényleg amit elértél, az valami csoda, és nagyon örül a szívem neked. Köszönöm, köszönöm. Én vagyok nagyon-nagyon hálás ennek a lehetőségnek, hogy teret adsz nekünk, hogy élhetünk ezzel a lehetőséggel, ezzel a fantasztikus dologgal, tudással, bölcsességgel, amit átadsz nekünk, úgyhogy én ezért nagyon-nagyon hálás vagyok. Köszönöm szépen. Én köszönöm, szeretettel ölellek téged, Köszönöm szépen. és bárki, aki kedvet kapott, aki szeretné valójában megtapasztalni azt, hogy milyen a fénytest tudatosság, és hogy ezen a tudatosságon keresztül megtapasztalni a létezést. Szeretettel várom, minden évben megrendezésre kerül egy elvonulás, személyes elvonulás, illetve a fénytest aktivációs 6 hónapos online munka. Az elvonuláson egy mély energetikai munkára számíthattok. Tulajdonképpen ebbe a frekvenciába tudtok bekapcsolódni. Ezáltal mindenkinek a saját szintjén más-más megértést és változásokat hoz ez az energia, ez a frekvencia. Nem akarom így most megosztani az előző elvonulásnak a történeteit, van erről is egy ilyen videó, ahol megosztják az résztvevők páran, hogy miket éltek át, de onnantól kezdve, hogy az első nap leülünk, és hogy hát ők nem kapnak semmit, és nem tudnak csatornázni, és az utolsó napon az elvonuláson úgy csatornáznak, olyan üzeneteket kapnak, hogy csak nézek, és úgy dolgoznak már az egész több dimenziós terükön, hogy csak néznek. Olyan spirituális segítők, akik már több éve ezen a területen dolgoznak és segítenek másoknak, illetve különböző képzéseken vesznek részt, úgy érzik, hogy nem tudnak tovább fejlődni, és ezáltal a munka által, Amfrinit által olyan megértést kapnak meg, amit máshol nem tudtak megkapni. Tehát ahhoz, hogy valójában valaki integrálni tudja ezt a többdimenziós létezést, ahhoz egy olyan csatorna kell, aki valójában tud ezekhez a dimenziókhoz kapcsolódni, és ezáltal, ahogy te így dolgozol magadon, tud teljesen kinyílni ez a képesség nálad is. És hát igen, tehát minden évben van ugyanígy ez az elvonulás, ez a személyes elvonulás, és az 6 hónapos online térben való munka is, ahol rengeteg információt osztok meg veletek az egész létezésről, és ahogy végigmentek ezeken az információkon, ugyanúgy, mint ahogy Anita is, megtapasztalhatjátok a valódi éneteket, és a teljes létezési síkotoknak a kiegyenlítődését, és még rengeteg minden mást is, amit a honlapon megosztok ezeket a pontokat. Pont most volt nemrég egy másik lánnyal beszélgettem, és ő mondta, hogy mielőtt jött ide velem beszélgetni, megnézte újra, hogy mi van a honlapra írva, és azt mondta, hogy minden egyes pontja teljesült az ő életébe, ami a honlapra van írva pontok, hogy mi az, amit kaphatunk a fénytest tudatosság aktiváció által. Hozzá szeretném azt tenni, hogy ahogy mondtam az elején is a videónak, ez a munka, itt 50% vagy 40% az enyém, és 50% vagy 60% a tiétek. Tehát mindenki úgy fogja megtapasztalni ezt a munkát, amilyen nyitottsággal hozzááll,
és amennyire komolyan veszi ezt a munkát. De biztosan garantálni tudom, hogyha valaki 100%-ot belerakja, akkor biztosan hatalmas nagy változásokat fog elérni. Nagyon köszönöm, Anita, hogy itt voltál, és hogy megosztottad ezt a csodaszép megtapasztalást, és én nagyon-nagyon sok jót látok az életedbe érkezni. Én azt látom, hogy most csak elkezdted, ez csak a kezdet, de nagyon sok jóságot látok, tehát áramlást, bőséget, jól létet, és kiegyensúlyozottságot, és egy ilyen belső tápláltságérzést, hogy végre teljes vagyok. Köszönöm, Anita, tényleg. Én köszönöm hálásan. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm.